Már életem nincsen! Pontok! Iroda! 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 Az ugye, iroda! Pontok! Pöntjük! Iroda! Ez nagyon nagy volt. Hello. Iroda! Miről van szó? Jött egy csávó, felvetted, ez lerakod a tőle, tessék. Ja, aztán nem. Tehát nem is volt, nem berakjuk. Majd mondjak valamit? És az én korosztály volt. 77-es születésre Próbáltunk egy ilyen 4 óráskát, 5-6-ot. Kicsit megfáradtunk. A Hangár nevű próbateremben. Mosogató. És Belgával is, meg aztán magunkkal is. Holnap meg Andodrommal fogunk játszani. És van még egy kis kínai a kocsiba. Mi csak 42 percet késtünk, Alaci meg egy órát, és akkor lassan még pisáltunk is az udoron. Aztán berontottuk, és kiderült, hogy még nem vagyok annyira késésben még ahhoz képest. De viszont a kínainak a végét azt beállítom a kocsiba, már nem akartam behozni, mert úgy tudtam, hogy úgyis rohanni kell, meg próbálni, amikor már bejövök, akkor már csak akadályozna a kínai. És viszont ettől most meg ott van még a maradék, csak kicsit hideg. Lehet, hogy hazaviszem és megelégtem, ha kibírja odáig. Csak hazafelé nem zabálom meg. Csípős csirke. És az a baj, hogy így nem csíp, hidegen nem csíp, csak hogyha az ember megmelegíti. Nem tudom, erre már felfigyeltetek-e, ti is. Ugye csípős, csak melegen csípős, hidegen sokkal kevésbé csípős a csípős, mint melegen. Nem melegen viszont kurva csípős tud lenni egy csípős, ha még hidegen nem is csípett. Hát körülbelül ennyi. Most videót akarsz, vagy?